Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A magas vérnyomás betegségről beszélni, bármikor is kezdjük erről, akkor azt kell, hogy gondoljuk, hogy ez egy igazi népbetegség. Ennél gyakoribb népbetegség nem igazán létezik ebben az országban és sehol a világban, hiszen hazánkban a Magyar Hipertónia Társaság felmérése alapján 3,3 millió hipertóniás van. És ennek tükrében azt kell, hogy mondjuk, hogy gyakorlatilag majd mindenkit érint ez az állapot. Hogy mikor jelentkezett ez először, és mi ennek a jelentősége, most ez nem lép tovább, de az nem baj, de talán baj, várjunk csak megnézzük, hogy egyik irányba se, másik irányba se lép tovább, ez így nagyon ideális, nem lépünk tovább. Ez nagyon ideális, elmondom én enélkül is, de az hülyesség. Nem lép tovább. Ha mondom, hogy nem lép tovább, nyomtam már ilyet. Minden esetre ahhoz, hogy az ember mindig a terület nagyságát és érdekességét kiemelje, azért egyetlen egy ábrát elhoztam a magas vérnyomás betegség történetének legfontosabb állomásairól. Ugye az első volt Stevens Hales, akit talán hallottak, talán ismernek, akik egészségügyben foglalkoznak, azok mindezekről tanultak, amikor egy lónak megmérte, egy kancának megmérte, hogy milyen magasra megy fel a nyomás az erejében, és akkor ennek tükrében látta azt, hogy ez mozog is egy kicsit, és milyen magas ez az érték, és akkor írták le először, hogy milyen magas a vérnyomás érték. A következő nagy állomás volt Scipione Rivarocci, az ő emlékére használjuk az RR-t, aki egy torinói kiváló kollégánk volt, aki egy biciklipumpával elsőként a higanyos méréssel meghatározta az értéket, és aztán megérkezett Nikolaj Szergejevics Korotkov, aki arról volt nevezetes, hogy ő írta le először egy szibériai táborban orvosként, hogy milyen jelentősége van a vérnyomásnak, és milyen összefüggéseket lehetett látni, hát ő volt az első. Kedvező helyzetben vagyok, hiszen az európai, az amerikai társaság után a Magyar Hipertónia Társaság is megfogalmazta néhány héttel ezelőtt az úgynevezett irányelvét, az előző előadásokat végighallgatva, ugye mi nagyon a tényeken alapuló orvostudományt képviseljük, ahol mindig azok számítanak, hogy mi, hogyan és milyen mértékben megalapozottak. Hát itt a vérnyomásmérés módszeréről nem fogom ezt részletesen mondani, de azért ezt mindenképpen kiemelném, hogy gyakorlatilag a vérnyomásmérés pontatlanságával gyakorlatilag egy plusz vérnyomás csökkentőnek a hatékonyságát el lehet kvázi ügyetlenkedni, vagy javítani. Tehát azokat megtámasztott vagy az, hogy kellően alátámasztott kar legyen, hogy a vérnyomásmérő a szív magasságában legyen, ezek mind-mind olyanok, amire azt gondoljuk, hogy nem nagyon fontos, de ha csak arra az egyetlen egy momentumra gondolnak, hogy átlagos hazai felmérés is megerősítette a nemzetközi felmérést, hogy azt, hogy nem beszélgetünk vérnyomásmérés során a betegeinkkel, ez gyakorlatilag olyan 8-10 másodpercig bírják ki a kezelőorvosok, próbálják majd meg, amikor maguknak vérnyomást mérnek, hogy mennyi ideig bírják ki, tehát ezért van nagy jelentősége az otthoni vérnyomás monitorozásnak. Ha csak arról beszélünk, hogy mi befolyásolja a vérnyomás értéket, és azért beszélek erről nagyon sokat, mert az egyetlen és egészen biztos módszer arra, hogy felfedezzük a magas vérnyomást, az alacsony vérnyomást és azoknak az ingadozását. Láthatják, hogy a beszélgetés 10-15 higany milliméterrel meg tudja növelni, vagy az, hogy a kar nincs már megtámasztva, vagy az, hogy vékony manzsettát használunk. Gondoljunk bele, egy túl kicsi manzsetta. Az előbb itt elhangzott az, hogy én itt túlsúlyosakkal foglalkozom. 3 évvel ezelőtt a Semmelweis Egyetemen egy obezitológiai központot alapítottam, majd ezt követően egy obezitás könyvet is összeállítottam, és ennek tükrében még jobban tapasztaljuk azt az egyszerű tényt, hogyha nem használjuk a vastag manzsettát, akkor bizony 15-20 higanymilliméteres eltérést is találhatunk a különböző mérések között. Hogy mikor is beszélünk emelkedett vérnyomásértékről, hát megint csak azt lehet mondani, hogy van a rendelői, az otthoni vagy rendelőn kívüli vérnyomásmérés, és van az ambuláns vérnyomás monitorozás. Joggal teszik fel azt a kérdést, hogy van-e értelme ennyi mindent használni. Erről külön-külön előadásokat szoktunk hallgatni, tartani, hogy mi az előnye az otthoninak, természetesen a legnagyobb előnye az együttműködés, hogy az ember mindenféle élethelyzetben nagyon jól látja azt, hogy hogyan is változik aktuálisan a vérnyomás értéke. Az ambuláns vérnyomás monitorozás kapcsán
után egy viszonylag objektív mérés történik, és ennek során mindig felszoktuk hívni a figyelmet, hogy egyetlen egy gyógyszer bevezetése nem történhet meg anélkül, hogy nem történik ambuláns vérnyomás monitorozás. Érdekességképpen elhoztam egy érdekes ábrát, amelyben jól lehet látni azt, hogy amikor valaki belép a rendelőbe, önmagában az a tény, hogy belépett, már az első mérésnél láthatják, hogy ott van egy ilyen hirtelen kiugró érték, ezt hívják fehérköpeny jelenségnek, fehérköpeny hipertóniának, és ezt követően szinte teljesen normális, ott megjelennek a vérnyomás értéke, és ennek tükrében bizony nagyon másképp gondolkozunk arról, hogy hogyan is kezeljük a betegünket. Ebben nagyon nagy segítséget jelent. Természetesen az otthoni mérés is ki tudja ezt küszöbölni. Jön a következő, ami nagy különbség a korábbi évekhez képest, és az előbb levetítettem ezeket a nagyon stabil számokat, hogy 140/90 fölött biztosan hipertóniáról beszélünk. Kiderült az európai ajánlásban, és ezt követően a hazai ajánlásban is, hogy nem érdemes egy darab számot meghozni, hanem sokkal meghúzni, hanem sokkal pontosabban tudom mutogatni is, de nincs nagy jelentősége, hiszen látják, hogy szisztolés értékben a 120-140 közötti, illetve diasztolés értékben a 70-80 közötti érték az, ami használható. Számos állapot, számos betegségben ez egy kicsit módosulhat, és ennek tükrében például 80 évnél idősebb valaki, vagy fit 80 éves, vagy mondjuk izolált szisztolés hipertónia, olyan sokféle lehetőség van, várandósoknál más értékeket használunk, vesebetegeknek, cukorbetegeknek, hogy bizony ennek a kezelésében egészen különböző az célérték, a céltartomány, amit el akarunk érni. Aztán tovább bonyolódott a helyzet. Hiszen új vérnyomásmérők beléptek. 3-4 évvel ezelőtt, mikor kim voltam az Egyesült Államokban, és megnéztem azt, hogy milyen monitorozások vannak, akkor döbbenten álltam azt, hogy koreai kollégák gyakorlatilag validált, vagyis hitelesített mérővel, hogy gyűrűvel mérték meg a vérnyomás értékeket. Vagy az, hogy a különböző sportolóknak, az előzőkben hallhattunk sportolóknak, hogyan és milyen módon használták ezeket az értékeket. Mi nagyon konzervatívak voltunk Európában, végig azt mondtuk, hogy kizárólag a felkaron mért, az előzőkben levetített standard körülmények között meghatározott érték az, amit használjunk. Aztán kiderült, mikor ez továbbmérés van, hogy ezáltal elveszítjük a betegeinket, nem mérik az értéküket, és annál fontosabb nincs, mint hogy az egymáshoz való viszonyulás jobban meg tudjuk ítélni, tehát kétségtelen nem annyira pontos, de a viszonyításra nagyon jól használható. Az előzőekben hallottuk, hogy mi az, amit a magas vérnyomás számadatok vannak. Itt lehet, hogy messziről nem lehet jól látni, de számunkra a célszervkárosodásnak van a legnagyobb jelentősége, hiszen ha onnan indulunk, hogy milyen szíveredetű elváltozások, milyen nagy és középnagy artériák okozta károsodások vannak, milyen metabolikus eltérések, milyen veseeltérések, agyi eltérések és szemeltérések vannak az emelkedett vérnyomásértékről. Itt hosszasan leírtam, ezeknek mindegyiknek egyesével külön-külön szoktuk ezeket elemezni, ellenőrizni, és akkor látjuk azt, hogy miért is kell a célvérnyomási tartományt elérnünk ezekben az esetekben. És ami még fontosabb, amikor azt vetették itt fel az előző előadók, hogy kit milyen sűrűséggel kell kontrollálni és miért, erre nagyon szigorú ellenőrzések vannak, nagyon szigorú és nagyon használható ellenőrzések. Talán azt tudom mondani, hogy az egész előadásomnak az egyik alfája és omegája, hogy a magas vérnyomás okozta szív- és szervkárosodásokat milyen gyakorisággal, hogyan nézzük, és ez mennyire reprodukálható, hogyan tudjuk megismételni, hogyan tudjuk ezt ellenőrizni, hogyan változik annak tükrében, hogy amikor eltelik 1 hét, 1 hónap, 1 év, milyen gyakorisággal nézzük meg a szemfenéki képet, a veseképet, az ultrahangot, és a többi, és a többi. Tehát nyilván nagy jelentősége vannak, hogy a nyaki erek között hogyan alakul ki a általános érelmeszesedés, amit nagyon felgyorsít az emelkedett vérnyomásérték, vagy bármelyik egyéb pulzushullám terjedési sebessége, és a többi, és a többi. Hát mit is tudunk tenni? Látszólag nagyon egyszerű a feladatunk, hiszen az elsődleges a nem gyógyszeres kezelés. Nagyon egyszerűen tudom azt mondani, hogy azok az általános ismeretek, amiket azt szoktuk mondani, hogy egészségesen táplálkozunk, kellően mozogjunk, az előzőkben hallhattuk, hogy hogyan javasolják a mozgásfajtákat, a dinamikus mozgásokat, az aerob és anaerob mozgásoknak a kellő egyensúlyát kell, hogy biztosítsuk. A dohányzás azt hiszem, hogy túl sokat nem érdemes mondani, hiszen egyértelműen a leghatékonyabb érszűkítő anyag, ami élettanilag elérhető és rendelkezésünkre áll, az mégiscsak a
Dohányzás. Az életmódi kezelések körében az első helyen a testtömeg optimalizálása szerepel. Amikor arról beszélünk, hogy 20-25 közötti BMI-t, vagy a haskörfogatot 94 centi alatt férfiakban és 80 alatt nőknél akarjuk elérni, akkor tudjuk azt, hogy a leghatékonyabb vérnyomáscsökkentőről van szó. Amikor arról beszélünk, hogy körülbelül 1 kg testsúly csökkenés, az durva megközelítésre 1,5 higanymilliméteres csökkenést jelent. Hozzánk, akik érkeznek a 150-160 higanymilliméterrel, tényleg 5-10 kg csökkenésével szinte gyógyszer nélkül teljes egyensúlyi állapot biztosítható. És akkor aztán megfelelő, mindegyiknek van evidencia szintje, az azt jelenti, hogy prospektív, randomizált, kettősvak vizsgálattal igazoltak, vagy 1B evidenciával, vagy 1A-val, hogy milyen legyen például a nátriumbevitel. Ez is olyan dolog, amire azt mondjuk, hogy hát legyen 5 g alatt, de gondoljunk bele az OTAP felmérése, hazai OTAP felmérése, az Országos Táplálkozás Tudományi Intézet felmérésében a óvodában. Hát több mint 12 g volt naponta, amiket most néztek meg. Tehát ennek tükrében óriási a különbség aközött, hogy le tudjuk ezt vinni 5 g alá, vagy egyáltalán kísérletet teszünk arra, hogy megfelelően ezt mérsékeljük. A dohányzásról esett szó, az alkoholfogyasztásról nagyon megoszlóak a vélemények, erről önálló előadásokat is szoktunk tartani. Egy biztos, hogy az európai, az amerikai és a hazai ajánlás is naponként férfiakban 2, nőkben 1 egységet enged meg, ami durván megfelel 1 vagy 2 pohár bornak, férfiaknál 1-2 centis töményitalnak. Lehet azt mondani, hogy ez így árt, meg úgy árt, az biztos, hogy orvos szájából soha semmikor sem hangozhat el, hogy vagy aki igyon, hiszen hazánkban több mint 800 000 alkoholista van. Tehát nyilván én senkinek nem ajánlom azt, hogy igyon, legfeljebb nem hallom meg, amikor azt mondja, hogy 1-2 pohárral megiszik, és azt mondom, hogy ez még talán nem egy katasztrófa. Az előzőekben beszéltem a korszerű táplálkozásról, aztán a különböző bekerült, és ez is egy nagy változás a korábbi évekhez képest, hogy bekerültek a légzőgyakorlatok, a jóga, a relaxációs tréningek, amelyek mind-mind, ha csak 2C evidenciával, akkor is szerepelnek. Aztán persze az ember elmegy vásárolni, és akkor ezek az alapvető élelmiszerek, azt hiszem nem nagy meglepetés senki számára, hogy a snack, a chips, meg egyebeket tekintünk alapvető élelmiszereknek, és talán ez nem egészen igaz. Az alkoholról azért hoztam egy statisztikai adatot, ez 2024-ben jelent meg, ahol nagyon jól lehet látni a stroke és az alkoholfogyasztás összefüggését, ezért került bele a hazai ajánlásba is az, hogy a hétvégenkénti nagy alkoholfogyasztást azt mi is nagyon-nagyon aggályosnak tekintjük, és ezért lehetőség szerint ez ne történjen meg, mert a legtöbb stroke hétvégén következik be, akár egy esküvőn, vagy akár valami olyan eseményen, lakodalman, ahol az emberek kicsit elengedik magukat és többet fogyasztanak. A testmozgással kapcsolatban, ugye ezt Apor tanár úrral együtt állítottuk össze a Magyar Társaság ajánlását, ahol a gyors séta, a könnyű testi munka ajánlott hipertóniás egyéneknek olyan, ami nem jár hirtelen vérnyomás emelkedéssel. Örömmel hallottam, amikor azt mondták, hogy a test optimalizálásához a súlyemelés az jó, de semmiképpen nem a nagy súly emelése, mert azok hirtelen vérnyomás emelkedést okoznak. Úgy szoktuk mondani, hogy a lehetőség szerint, ha közben tud valaki énekelni, vagy ad abszurdum fütyülni, akkor nincs akkora nagy terhelésnek kitéve. Tudjuk azt persze, hogy a rendszeres fizikai aktivitás milyen előnyökkel jár, koszorúérbetegség, hipertónia, túlsúlyosság csökkenésével, mentális állapottal, testösszetétellel, anyagcsere diszfunkcióval, 1A evidenciája. Hát betettem egy kis önfényezést is, ugye azért itt mégiscsak a berlini félmaratonon elindultam, Balaton átúztam, most már 18-szor idén, és a senior csapatban országos bajnok vagyok fallabdában, tehát végül is én is azért a hirtelen mozgást eléggé erőltetem. Ugye nyilván azt azért tudni kell, hogy a testmozgás tiltása vonatkozásában azokat az alapszabályokat minden esetben, különösen a hipertóniás betegek körében markánsan meg kell, hogy fogalmazzuk, hogy ne legyen 180 fölött, vagy 90 a vérnyomás, és 90 fölött ne legyen a pulzusszám, teljesen egyértelmű, hogy ezek nagyfokú kockázatot jelentenek. A dohányzással kapcsolatban ugye a középkorú férfiak halálának 30%-ában a dohányzás oki szerepe kimutatható. Találtam egy szép fényképet, ezt nem mi csináltunk, de azért elhoztam, hogy így néz ki egy hőtérkép egyetlen egy cigaretta elszívása után, hogy azért érezzék azt, hogy ez nem egészen úgy van, hogy teljesen ártalmatlan, és nagyon jó dolog dohányozni.
A sófogyasztásról is elhoztam egyet, a stroke-kal kapcsolatban ez európai nagy felmérés volt, hogy a vizeletben határozzuk meg mi a nátriumtartalmat, és nagyon jól lehet látni, hogy azokban az országokban, ahol nagy a nátrium, lényegesen gyakoribb a stroke kialakulása, egy 100 000 főre van megadva ez a statisztikai adat. Saját magam gyűjtöttem össze az ásványvizek nátrium tartalmát, miután én döntően nefrológiai osztályon dolgozom, és nefrológiai ambulanciát viszek, mindig megkérdezik, hogy mennyi folyadékot igyak. Ugye a folyadékfogyasztásra elég markáns és határozott véleményeink vannak, ott is kialakult, hogy mennyi az optimális. Hát egyértelműen azt tudom mondani, hogy olyat, amiknek lehetőség szerint kicsi a nátrium tartalma, kivéve a maratonfutóknál, kivéve a sportolóknál, ott lehet nagy nátriumtartalmú folyadékot inni, mint az Apenta meg a Spár, de alapvetően kis nátriumtartalmú ételt vagy folyadékot javasolt inni. A stresszel kapcsolatban megint csak azt lehet mondani, itt is egy nagyon nagy felmérés volt. Azt gondoljuk, hogy a hipertónia és a stressz között talán van valami összefüggés. Ez nem talán, hanem biztos, hiszen azok a metaanalízisek, amik azt mondják, hogy a pszichoszociális stressz és a kockázat között mekkora az összefüggés, hát 2,4-szeres odafele, és hipertóniás betegek körében ugyancsak ilyen 2,5-2,7-szeres a pszichoszociális stressz jelenléte. Végül, de nem utolsó sorban ugyanennek a dolognak a lényege a szorongás és a stressz csökkentése, amelyben biztosan attól van nagyon nehéz dolgunk, hogy nagyon nehezen találunk egyáltalán pszichológust, nem fogadják el a betegeink egyáltalán azt, hogy mi szeretnénk, hogy segítsenek nekik, és tudják kezelni a stresszt is, nem hajlandók ezt igénybe venni, nem gyógyszeres kezelések sorát akarnánk, és hát ezért azt szoktuk javasolni, hogy azért a terápiás tervben legyen szorongás csökkentő szer. Én azért találtam erre is egy nagyon szép képet, a tradicionális magyar pánikszobát, ami azért sokak számára olyan, amire azt gondolja, hogy ez valamelyest jó. Hát kik azok, akik nem dolgoznak velünk együtt? Ugye a férfi nem, a fiatalabb életkorúak, a kisebb iskolai végzettségűek, a szegények körében különösen érvényes ez a hajléktalanokra, amiből elég sok van, én a 8. kerületben dolgozom, és a Dunaharaszti járás tartozik hozzánk, bizony nem könnyű ebben megtalálni a helyzetünket, és a pszichiátriai komorbiditás ugyancsak nagyon ellene szól egyáltalán a gyógyszerbevételnek és egyebeknek. Hát egyértelmű, hogy a nem gyógyszeres kezelés nehézségei, az az egészségügy alacsony színvonal, az orvosok túlhajszoltsága, a beteg compliance, a pszichoszociális gazdasági helyzet, és végtelen a sor, erről külön megint csak sok-sok előadást hallottunk, de hát mi soha nem adhatjuk föl. Nagyon röviden beszélek a korszerű antihipertenzív terápiáról, hiszen azt gondolom, hogy ez nem az itt ülőknek a feladata, de kell, hogy róla egy kicsit tudjanak, hogy ennek a szerepe az mégiscsak az, hogy mikor kell elindítanunk a kezelést, ugye egyá evidenciával akkor, amikor átlépjük azt a határt, amikor azt gondoljuk, hogy sokkal több előny nyerhető a céltartományban tartott vérnyomásértékkel, mint azok számára, akiknek azt mondják, hogy nem veszek be gyógyszert, mert az csak mellékhatása van. Azt gondolom, hogy ez egy tévedés, kellően mérlegelő orvos számára ez nem igaz, ez a történet. Azon el lehet gondolkozni, hogy kis szívérrendszeri betegség kockázatával bíró egyéneknek mikor kezdjük el, ugyanúgy érvényes erre, hogy mérlegelni kell, és ha kellő hozzáértéssel gondolkozzuk ezt végig. Gondoljanak csak bele, ha beütik a NEAC statisztikáját, OEP statisztikát, ahogy akarják, teljesen mindegy. Jelenleg antihipertenzív szerből 781 volt múlt héten, lehet, hogy most egy kicsit több van, vagy kevesebb. Tehát ha azt gondoljuk, hogy megtalálhatjuk mindenkinek kellő szakmai alapossággal, hogy kinek mi a legoptimálisabb, akkor bizony meg kell találnunk a legkevesebb mellékhatással a legkedvezőbb gyógyszereket. Az elmúlt években a legnagyobb változás és az új ajánlás mind azt mondja, hogy nem egy-egy gyógyszert adunk, hanem lehetőség szerint kombinációban alkalmazzuk, mindegyikből kisebb dózist kell adnunk, ennek megfelelően dózisválasztással történt meg a gyógyszergyáraknak a megfelelő készítmények, megvan, hogy mit mivel együtt, mit mivel különösen jó. Az biztos, hogy a beteg együttműködés nehezen fejezhető ki célszámokban, céltartományban, hiszen az az egyszerű statisztika, amit a végén egy nagyon szép összefoglalásban 2022-ben olvastam, amiben az volt, hogy az betegek átlag 50%-a nem, vagy nem megfelelően kooperál, nem tartja be az előírásokat, a döntésével 65%-ban nem ért egyet. Az előzőkben hallottuk a megfelelő kommunikációt. Ha megfelelően kommunikálunk, akkor mindenki elfogadja, hiszen ez nem az én
én történetem, hanem aki ott ül velem szembe, és neki akarunk érdemben segíteni. Ugye ez az általános irányelv, hogyan lehet jól, egy tabletta volt régen, hát itt megvan az, hogy melyik az, amit érdemes. Inkább azt emelném ki ennek a legfontosabb része, hogy mit nyerhetnek ezzel a betegek. Azzal, hogyha ezt lecsökkentjük, 2016-os adat, azóta egy kicsit mindegyik változott, hogyha önmagában csak egy 10%-kal lecsökkentjük, 10 higanymilliméterrel, akkor a koszorúérbetegség, a stroke, a szívelégtelenség, a teljes összhalálozás 10 és 20% között csökken. Hát ezek nem kis arányok. Végül az utolsó előtti ábrám, amelyik azt jelzi, hogy hogyan is akarunk mi személyre szabott hipertónia kezelést. Amikor azt mondjuk, hogy erre vannak az igazi guideline-ok, az igazi irányelvek, és az igazi irányelvek minden egyes mondata, ha én itt most körbejárnék, mindegyiket el lehet mondani, hogy kinek mi az optimális. Ezek nagyon egyszerűen megfogalmazhatók, és azon belül a 753 vagy 773 gyógyszert meg lehet találni, hogy mi a legjobb szívelégtelenségben, agyvérzés megelőzésében, diabéteszben, krónikus vesebetegségben, túlsúlyosakban, vagy valamiféle billentyű betegségben. Hát én azt gondolom, hogy úgy zárnám az előadásomat, hogy a kezdeti időszakban mindenkinek lehet segíteni hipertónia vonatkozásában. A diagnózis idején a helyzet az nagyon könnyű. Ahogy haladnak előre a történetek, egyre több szövődmény alakul ki, egyre nagyobb a beteg motiváció, és bizony mi egyre kevesebbet tudunk tenni. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket.